Nehéz az élet itt Komondón. El vagyunk szigetelve, 1080 méteren vagyunk tengerszint fölött. Nehéz a tél, elzár minket a külvilágtól, a szélvihar, a fákat ledönti. Itt nagyon körülményes az élet. Na, ez is sikerült. Jó? Doktor úr, ezt nem... Ne. Mi? Azt? Fogam nagyon fáj. Mi? No. Mi a fogod? A fogam. Mi jó? Na, de hónapja. Akkor kihúzom, érted? Zsibbasztót beadjuk, és akkor kihúzom. Jó. A kerékpárom hozzákötött a sors, mert ezzel tudok mozogni könnyedén. Rajta sokat múlik, hogy időbe érkezel ahhoz a balesethez, vagy beteghez, vagy késlekhez. Mert egy betegállátásnál az a legfontosabb, minél gyorsabb legyen, és minél hamarabb lásd meg azt a beteg. Itt általában munkás emberek élnek, úgyhogy itt nagyon szegény ez a zóna. Pénzt nem várhattam, és nem is kérhettem onnan, ahol nincs. Így. De az az alga nagy tőlünk. Csak ide, így. Na, Mario! Mario, arra választod. Melyik szép? Melyiket választod, na? Az. Na, Az szép. akkor jó. Az. Akkor azt vigyed, Domi. Honnan? Na, szíves. Így, na most jó lesz, ugye? Na, ott van. Hát valamit levárjak. Na. Ez pont. Na. Másik. Hát nem aztán azt... Még állítsunk. Úgy. Most jó. És valamivel ki kell biztosítani aztán. Igen. Ott jó lesz. Jó lesz. Hova jön meg vissza? Gyere. Várjál, Domi. Akkor menjél, nos. Váltóhittót vegyél be. Mi? Domi bácsinak fokhúzásra egy zsibbasztót. Szánkós vodka, téli szezonra az való. Van-e? Pénzed neked. De nincs, hát nem otthonról jövök, hogy pénzed. Hát én akkor azt jelenti, a kalácsonfalt meg is vettem. Mennyi a birka? 14. 14? Csak hol van? Nem hiszem, hogy felállították ilyen. Nem hiszem. Nem. Ja, az elmesik úgy. Ez se sikul, őt sem.
Melyike? Állni. Várjál. Mozog. Mi? Áll. Az a szélső? Állni. Hát van intézve. Rágyertek. Bejegyezze meg Kréta. Meg az hajtodban. Nem, tudom. Ülj ott ide, te egészen ide, ülj fél, és a fejedet nyom neki ott. Ez a szemüveg, én felteszem. Öfi. Nem jó. Nem. Veszélyes, mi? Nem. Jó, elnyomtatni valami. Tehát Mutatj, fogad. Na, kell. Mit akarsz vele? Kérem, ugye. Mondom, de csomagolom. Megmutatod, hogy a lankának. Sajnáljon meg. Igen, hogy az unokám rozsdás fogad. Meg? Ma nem őre. Annyit ne beszélj most. Tartsd rajta azt. Látta, a hideg levegő az oka. Szervusz. Jó estét! Tessék. Látod, hogy nem, Igen. nem horog. Jó. Egy kis ezt csizolást is érdemel. Hát igen. Ez pedig ilyen kapocs betevős, kiszedő. Érted? Igen. Csipász meg. Aha. És milyen Jó, könnyen. na akkor Ide egy nagyon finomat, hogyha rákoppintanál, hogy ne járjon ilyen. jó. Tehát Jóska, légy szíves egy kicsit. Jó. Pucolj le, jó? Jó. Jó, pont jó. Jó lesz -e? Jó, pont jó. Jó, de nem is kell nagyon. Nem, akkor nem kössük. Milyen vastagok. Mire akarsz még kötni? Tessék? A virágtortóhoz? Így nem adom. Ott? Így, és akkor áthozom ott. Jó, akkor hosszat csináljunk. Na, innen tessék rá. Hogy? Itt áthozom. Azért, hogy Igen, legyen biztos, ne ásítsd le. De vigyázz a cérna, nehogy csavarodjon. Na, vedd el táj és másik. Másik, no. És így. így tesszük ide meg. Arra felé. Na, és most fogjad valahol, no, add ide férjed. Add, Hova? add, veled pont, Ide tegyek? úgy, oda. De ne, lassan, na. Te egy kicsit úgy így húztad. Úgy. Na. Engedjél, na. Én leülök, és te is ülj egy kicsit, pihenjünk. Sok dolog után. Na. Úgyis volt ezelőtt egy 15 évvel ezelőtt, hogy még
gyógyszeres dobozokat is akasztottam. Mikor egyedül voltál. Igen. És egy fácskendő. Hát, ilyesmik, és volt egy ilyen gömböm, és akkor egy olyan girlantom, de úgy is jól nézett ki. Hát igen. Jó napot kívánok! Adjon Isten, jó napot! Igen, Fenn van Kati, és fenn van a igen. Sanya, apja! Az unoka és az egész család. Megnézzük, itt van, ne az unoka! Itt van az unoka! Gyűszütő? Jól fejlődik. Tessék megnézni. meg, jó! Mutasd meg csak Jóskának, hogy te milyen vagy. Mi a baj? Szajpenészt nem Semmi tisztáltak, se ugye? volt Jóskának, semmi. Jó, jól Eszik, fejlődik. s aluszik, s... Mondd meg, hogy hívnak te? Mondjad oda, még egy kicsi idő kell. Egy picikét tessék levetközködni. Jó. Jó. Anyád úgy mondta, hogy nem. Jól mondta. Nem egy Nézd, anyám! Máma 5 hetes. Nagymamának a szemeténye. 36 éves fiatal nagymama. A szemeténye. Dédmamának is. Akkor átnak Telik az idő. Amikor én ide érkeztem Komoldóra, Igen. akkor úgy hordozta a rönköcs mindenfélét, amit Dolgoztam bizony a gyárba is. csinálni. Mindenütt dolgoztam, mindenütt. Gyárbas, tőzekbes. A nagymama pedig, hát egy kislány. Még ennél kisebb volt minden. Most még ne ütöztess fel, aztán később. Ejtásd meg, s azután. Szoptasd meg. Nincs baj a vérnyomással, de viszont van a gyomorral. A gyomorral van baj. Nem kapom a levegőt se. Ez a baj. Hányás. Hívom a mentőt, le kell vinni. Igen, igen. Ott kivizsgálják, és oda teszik, ahova kell. Tehát abba a belgyógyászatra, vagy szívből, kórházba. Jó van kés. Tegye gombot. Tegye ki? Igen. Tessék.
Elkéstem egy kicsit, Ibika. Tessék be. Na, mozog. Na, fordulj ide. Kész is van. Jöjj! Na, Arbika. Itt fog még tolni meg. És akkor, amikor mondom, akkor átcsapod, ért? Igen. Óvatosan. Engedd. Melegedsz, jó? Igen. Most kezdtem. Akkor azt jelenti használ. Mi? Jó. Itt van egy Juska bácsi, Cérna. Most nem aludja a lábujkkal, mint először. Erre csavartam. Amikor, csesemő voltál, és köldögcsén volt, kellett elkötni, és a többi, ezek jobbak voltak. Még jó, hogy van Jóska bácsi itt. Nem, itt. Nem tudom, hogy mi lenne. Gyere még egyszer állapra, gyere, ne hajtson! Ne félj tőlem, én nagyok! Ez az! Ez csak egy kicsi bátorság. Nem alusztok, ne félték, ami én nagyok, pont olyan lajhák. Így van. Ez az. No, mi volt? Egyáltalán csak dobtok. Vaj. Ja, még egyszer! Na! Csúsz bé, te, csúsz bé! Jó, szélszkelj fel! Bak! Mit csinálsz te? Mit csinálsz? Megtörtént. Ne engedd, Simon! Jó, de... Mit csinálsz te? Mit csinálsz? Zaklassad, izé!
Hosszú! Ne félj még egyszer! Merre ne enged rúgjon! Te, két kezed minek van neked, és te? Pankó szájkölyök! Kurva nénikédet! Elpofász! Örvendik, Minek? hogy nincs baleset. Ma hány gól? Hát mi lesz a második? Tényleg 20 kapnak ember, nem 10, 20. Annyit kaptak tényleg, mint a zsák. Ahhoz képest jól játszottak. Elég jó. Tehát kicsikéből ezt a nagy... Nem szabad szidni. Tehát bátorítani. Biztatni kell, hogy fejlődjenek. Hát... Alt már. Igen. Marióra, elősen gyorsan mész. Hát, várja. Na, azért nem tudjuk azt. Marióra, hát én... Nem. Hát én mióta... Az a születésnapom. Ó, hát mire való ez az? Hát éljenok. Gyomranok való. Igen. Hát több köszönjük. Érted? Hát igen, de... Gyere, na. Gyenge a rugó, Marióra. Ilyen nem szabad mondani. Hát, Nem. megyek. Biztos, hogy megyek. És még adok? A kapom. És menjünk Adjam. Már kell legyen. Még egyet. Adok. Éppen kapja. Hát nézd. Az is virág, de nem olyan. Van-e? Stop. Mi? Álljatok. Fordulj meg úgy. Szuszogjál egy nagyot. Úgy, jó. Amoxicillin. Paracetamol. Suppositor. 125 mg. Nyolvos Pável. Kardiopatie. Ischemica. Cronica. Ghile de trimitere. Secția interne, spiralul rășenesc covasnă. Engedjük le, sem állnak az. A csufák. Állj, nem áll. Nem álljam. Innen né. Valahol a kezem csak. Állj, innen. Onnan.
No, de fagytam. Elég. Meg te, bolond. Mit csinál? Lábusul nem késik el még. Jó, jó. Még a mozdony se kötték elejébe. Hát azon hamar megköttik. Megkötnek. Na itt még van. Győztél. Forțat. Din cilindru. Să nu învățați bere. Apa nu sem tudjuk meg. Elütte el apa. Na köszönjük, vezér úr, mi megyünk gyalog, aztán autón érnek be. Viszontlátás. Számoljat, hány torfát hagyunk el. Hogy szágonik hány torfát. Lilla, ma csak az ahol menjünk, mind a ketten. Lilla, Lilla. Fáj a lábad. Hát éppen az. Akkor mi most vonatstoppolók vagyunk, ugye? Vinne ornulunk. No, pero vine. No, megjöttek. Köszönjük. Eddig az átön keresztül a rövidítésén hazaértünk volna. Biztos? Csak éppen, amíg oda vagyunk, nehogy valami történjen. Hát csak közeledünk, no. Igen. Közeledünk, aztán Mamika úgy fog örvendeni. Hazajött Józsika. Igazért? Hát? Hát te még mondja ilyen. Már ősen ritkán szoktunk hazamenni, az a volt. Hát én is mit csinálni? Nem tudjuk. Nem jár szép hó. Igen.
jöttünk haza az iskolából, 5. osztályosok leálltunk. És találtunk ott az úton egy lovat. Na, eltaroztuk, hogy felülünk a hátra. Kerítésre felmásztunk, s úgy másztunk fel a lót. És akkor elindult a ló, hát egyszer lezuhantunk. És beleástünk egy nagy lóganéba, érted? Hazamentem, és azt mondja édesanyám, te Józsika, te jobb büdös vagy. Nem akartam elmondani, hogy jártam. De aztán észrevette arra. Mit csináltál? Azt mondja, te tiszta lószar vagy. Azután én többet sohasem lovagoltam. Kicsit körülni. Várjál, nem egy olyan gyorsan, nem bírok menni. Hát nem bírok. Dehogy nem. Nagy a táskát, igaz? Nehéz a táska. Körülményes volt az érkezésünk, ez sok, no? Mit tetszik? Itt az egész héten ment a kemenceépítés. Még van-e? Még. Még? Igen. Úgyhogy 2 hét múlva sütünk egy nyelet. Jó. Hát a liszt is kell oda. Hát ezt a nárulnak. Tehát lassan a moza jó. Hát már mikor viszitek el? Azt fogom csinálni, egyszer hazajövünk. Hanem felkötöznek az egerek. Egyszer hazajövünk, felmárjuk zsákokba, és akkor nagy kocsival elviszünk. Én előre már sem fél. Hát itt még jobb. És ti hogy vagytok? Mi jó. Nem veszekedtek? Mi nem szoktunk veszekedni. Nem, mi nem veszekedünk. Hát amikor legelőször mosogattam a siralbárát. Hát akkor igen, mert nekem soha nem segített el senki se. Hát ott olyan, ugye elévette a csukjácsot, kezdett nekem pityeregni, és mondom, most mi történt veled, mondom, mit csinál? Gondoltam, valaki megsértette, vagy valami. Nem, pont. És végül aztán azt mondja, hogy ő nekem... azért sír, hogy én mosogatok. Én a férjezmentem, nem senki mellettem közel, se édesanyám, se anyusom, se senkit. Én egyedül kellett csinálni mindent. Meg kellett tanulni. Na, hát tudtam otthonról mindent. Nekem nehéz volt egy férfi mosogos. De most nem pityeregni, csak nem mosogat. Nem, csak most nem csinál. Itt járnak be a vaddisznók itt a kertekbe. Itt a ménkben nem tudnak bejönni, de már a felsőkben minden mennek. Igen, hát a közel vannak. A diót, almát, mindent, amit... Hát itt ide mondtam, hogy ide bejártak ezelőtt a vaddisznók. Ide a kertbe, ide hozzá. Hát persze, hogy be. Igen? Ó, egyszer, de nem csak az, hanem a medve is. Egyszer ástam egy nagy vármit, érted? Ott pont ahol jöttek be. És Báli esete vagy így? Hát várjál, én a vármit megástam, és akkor, de én egész éjjel nem tudtam aludni. Mi? Féltem, hogy ott cirkusz volt volna az a verembe. Szerencs annyi eszem volt, nem mentem. Emlékszem, mikor egy farkas kutyánk volt, lehasította volt, azt hiszem, a szöges drótba. Felhasította a combját, vagy a lábaszárát. Emlékszel, ezt te bevartad. Igen. És olyan okos volt az a kutya, hogy jött haza, a kutyát behívtam a konyhába, és tette fel a lábát, a sebesült lábát, készen, hogy ő kurálja. És minden nap bekötözte, kipucolta a sebet, mert egy nagy hasítás volt, és nagyon vérzett, úgyhogy elvérzett volna a kutya, hogyha észre ne vegyen. És éppen jött haza, volt a szerencse. Annyi volt. Elég körülményes volt nekem a felkészülésem. Nehéz volt. Gyakorlatoztunk a belgyógyászat. Tehát ugye kell tanuljunk injekciózni, ez az. Nem csak könyvet bújtuk, hanem gyakorlatot is kellett csinálni. És volt egy gyerekecske, az tanító volt, kisboros női volt. De már akkor nagyon idős volt. De beteg volt? És beteg volt, ott feküdt az osztályon, és nekem a kezemben nyomtak egy nagy fecskendőt, hogy adjak egy injekciót be neki. Farba, izomba. Hát én ott így fogtam, hát mindegy capinát.
Meg kezem voltak agybi. Mentem a szegény öregecske felé. Az olyan beteg úr úgy kiszökött az ágyból, azt mondja a kocka főorvos, no nézd oda, csoda történt. Csilla, hogy jöttek? Jóska? Köszönöm szépen, jól vagyunk. Jóska dolgozgatik. Én is dolgozok egy keveset itt. Köszönöm. Ti jól vagytok-e? Köszönöm is. Jó. Na látod, ki gondolta volna, hogy Maria arra vagy összehozza. Össze. Na. Az ember a sorsát nem tudja elkerülni. Mindenkinek kell valaki. Így van. Jól megértitek egymást. Hát az biztos. Neked is könnyebb hazamész hidegbe. Igen. Te is egyedül maradsz. Én is egyedül Persze. voltam. Aztán összehozott a sorsnak. Visszagondolok, annyi jó barátom meghalt. Eltűntek csak úgy meg. Észre se vesszük, eltelik az életünk. Mit csináljunk? Köszönöm szépen. Tassik a nadrág. Itt van. Sajnálom, hogy nem tudtam segíteni rajta. Hát nem lehet. No, tessék levenni a blúzát, és aztán előtt. Így van. És én futok a konyhába, saltítőzök, jó? Jó. Hamar. Rögtön. Kész leszek. Születés, halálozás, és ugyanannyi. Nézd kell egy.
Na, kész vagy? Köszönöm. Nyakkant teszel, na? Na. Na, mióta, meg gomboljál kicsit. Állj, állj. Kicsit. Állj még. Csak egy kicsit. Így, jó. Ez van az a probléma, amikor én tudtam, hogy mi a helyzet vele, érted? Igen. És akkor kellett színészkedni. Adj, Uram, örök nyugodalmat neki, és az örök világosság fényeskedjék neki. Nyugodjék békességben. Az Úr Jézus szent nevében. Hozzád szállok, Istenem, tiéd voltam nagy jutalmon, szent nyugalmat adj nekem, az életnek saját terhét, vállaimról leveti. Nyugodtan fekszem koporsomban, lelkem vágyva tör felé. Jó. Itt faj. Itt van Itt. erősen. Itt. Jó. Törés Ildikó. Most már. Jó. Na. Nem azt kell számítani, hogy szerencsétlenek vagyunk. Hát azok vagyunk, amikor baleset történik. Na de, ahhoz kell vészélni. Velem is megtörténhetik. Tehát orvérzés. Jöttem a biciklivel, leestem. Jó nagyot zuhantam. Eleget lezuhantam. Nem olyan túl veszélyes. Jó. Megtartom. Segítek én. Még úgy. Füle arra. Egy csöppet alatt nyom rá. Ne túl sokáig.
De nem hanyuta. Oldalajtok. Így egy kicsit támaszta a fejét. Jó. Lehajolni, megfogni, felemelni. Jó. Az a tatagina. Nehéz vagyok. Nehéz. Ránk vagy bízva. Hát most már Kezded lábod össze. kacaghattuk, már jobban érzem magamot. Jó van, de most nehéz lesz. Hát innentől Nem kell tenni, mert én nem félek. éppen kilepontjancsatok. Megnyitva a Józsi bácsit, megnyitva a szerencsétlen, meg kicsike a kötés. Új, betkezzem le. De. Jó. Jól érzem magam. Igen? Ne, csapat voltunk. Csapat vagyunk. Ezután is. Szent György, amikor jártunk. Igazából egymás ölébe ültünk. Elmentünk ott a Kolcakárba, amikor megnyertük az ásődíjat. Olgi megcsókolt volt téged, emlékszel? A szemüveget Igen. Hát örventünk, mert jól ment a csapat. A Récsi tóna aludtam a vendégülben. Igen. Hát ott csókolt meg. Nem, a Kolcakárban, nem. Előre a Kolcakárban. Ja, a Kolcakárban. Hányba volt? 90-ben. Na mondom, hogy 89-ben voltunk. Megyei. Hát mondjuk ez román, de konkursul grupelor sanitare etapă județeană. Megyei szakasz első díj. 87-es. És a kupa, az a gyönyörű kupa. Én a megszületés akkor kezdtem játszani. 87, 88 kupa. Jól emlékszem. Az harmadik hely, 89-ben. Igen. Hogy? Ez harmadik. 87, 88, 89, 90. 90-ben pályázódott. Ez az album egy kicsit áll. Megnézzük az albumot. Én nem tudom, itt a sapkám, hogy van a Living de Badindian, hogy céljában megy. Isabella, Veronka, Halmádia, Délböncsillag. Add ezt még nem. Tessék. Nem, hogy nyiszom. De van nekünk az a szín. Ez nincs meg neked? Nem voltam. Én nem vagyok egyense rajta, én hol voltam? Nem, én egyense vagyok rajta, és biperélem a vállalatot. Hé, fiúk! Jó. Heppa! Add vissza! Nagyon jó! Vitatkozik mondjuk.
Egészséges. Sőt, akkor...